A derék nem fél az idő mohától. Érdemét a jók, nemesek, s jövendő századok áldják. Tisztelt ünneplő közönség! Berzsenyi Dániel szavaival, tisztelettel és szeretettel köszöntök mindenkit. A Lónyai Menyhér Baptista Technikum és Szakképzőiskola, valamint Vásárosnemény-város önkormányzata nevében névadónk születésének 200. évfordulója alkalmából rendezett ünnepségünkön. Kérem, fogadjuk iskolánk zászlaját, majd azt követően énekeljük el közösen a himnuszt. Felkérem intézményünk vezetőjét, Májer Ibolya igazgatónőt, hogy köszöntse az ünneplő közönséget. Tisztelt vendégeink, kedves tanítványaink, nagyra becsült kollégáim! Őszinte tisztelettel és sok szeretettel köszöntöm iskolánk névadója, Gróf Lónyai Menyhér születésének 200. évfordulója alkalmából rendezett emlékünnepségünk valamennyi résztvevőjét. Vendégeinknek köszönöm, hogy elfogadták meghívásunkat, és jelenlétükkel megtisztelik rendezvényünket. Külön tisztelettel köszöntöm dr. Tilki Attila urat, térségünk országgyűlési képviselőjét. Baracsi Endre urat, a megyei közgyűlés alelnökét. Nagy Ernő urat, Lónya község polgármesterét. Klisu Ferenc urat, Tuzsér nagyközség alpolgármesterét. Dr. Szilágyi Béla urat, a Baptista Szeretett Szolgálat elnökét. Dr. Szabó Csaba urat, a Baptista Szeretett Szolgálat oktatási főigazgatóját. Filip Sándor urat, Vásárosnamény város polgármesterét.
Szalainé Bíró Katalin asszonyt, Vásáros Namény város alpolgármesterét. A városi képviselőtestület megjelent tagjait, Bíró Éva asszonyt, Szucsányiné Magocsárdit asszonyt, aki később csatlakozik az ünneplőkhöz, Iványi Tamás, bocsánat, igen, egy taps neki is jár, Iványi Tamás urat, és Szőlősi László képviselő urat. Kulcsár Judit asszonyt, a Babus Jolán kollégium igazgatónőjét, Szólát Imre baptista lelkész urat, Kajdi József urat, a megyei kereskedelmi és iparkamara szakképzési vezetőjét, Varga János urat, a Beregi Múzeum igazgatóját, Gáspár Tibor alezredes urat, a Vásárosnaményi Rendőrkapitányság vezetőhelyettesét, Károlyi Béla alezredes urat, a Beregsurányi Határkirendeltségi Főosztály helyettes vezetőjét, Tóth István mester urat, aki a mai ünnepi alkalomra névadunk emlékének megörökítésére az emléktáblát készítette, Tóth Lajos nyugalmazott címzetes igazgató urat, Gál Zoltán nyugalmazott igazgatóhelyettes urat, a Pénzügyőr zenekar vezetőjét, Kapi Horváth Ferenc ezredes urat és a zenekar tagjait, akik vállalták, hogy közreműködnek az ünnepi megemlékezésen. Hálásan köszönöm, hogy elfogadták felkérésünket, mint ahogyan tették ezt 20 évvel ezelőtt is. Itt mondom el, hogy névadunk 1867. március 10-én rendelkezett a Magyar Királyi Pénzügyőrség megalakításáról, vagyis a napokban ünnepelte 155. születésnapját a pénzügyőrség. Szívből gratulálok a neves évforduló alkalmából a pénzügyőrszervezet minden munkatársának, további munkájukhoz jó egészséget és sok sikert kívánok. Tisztelt vendégeink, kedves ünneplő lónyaisok! Hosszú idő után a tanórák megtartása mellett újra lehetőségünk van közösségépítő programokat szervezni intézményünkben is. A mai ünneplésünk fókuszában iskolánk névadója, gróf Lónyai Menyhért áll, aki 200 éve 1822. január 6-án született Nagylónyán. Országgyűlési képviselő, pénzügyi államtitkár, pénzügyminiszter, miniszterelnök és a Magyar Tudományos Akadémia elnöke, hogy csak a legfontosabb megbízatásait említsem, korának kiemelkedő tehetségi politikusa. Úgy gondolom, hogy Lónyai munkásságának méltatására, személyiségének kinyitására az ünnepi beszéd hivatott, amelyet képviselő úrtól várunk nagy szeretettel. A 200 éves évforduló mellett egy 20 éves évfordulóra is büszkék lehetünk. Iskolánk nagyszabású névadó ünnepsége 2002. április 18-án volt itt az aulában. Az eseményre az iskola felnőtt közösségének tagjai közül sokan jól emlékszünk, de a névadás körülményeire leghitelesebben majd Tóth Lajos címzetes igazgató úr, egykori intézményvezető tud visszaemlékezni. Egészen biztos, hogy annó hagyományt teremtettünk, hiszen 2002-ben tartottuk meg először a Lónyai Hét rendezvénysorozatot, amelyet az elmúlt 20 évben, az utóbbi 2 év kivételével mindig megszerveztünk. A hagyományok ápolására mögöttünk álló hét ismét lehetőséget adott tanulóinknak és oktatóinknak egyaránt. Hétfőn délután a 9. és 10. évfolyamos osztályok 3 fős csapatai egy jó hangulatú, játékos vetélkedő keretében mérték össze gróf Lónyai Menyhért életútjával kapcsolatos tudásukat, ismereteiket. A legjobban teljesítő diákokat ezen ünnepség keretei között megjutalmazzuk. Szerdán, szintén a 9. és 10. évfolyamos osztályok képviselői Lónyára utaztak, ahol a Lónyai család kriptájában az emlékbeszéd írópályázat győztesének szónoklatával emlékeztek névadunkra, majd sírjánál elhelyezték a megemlékezés koszorúját. A hagyományápolás mellett új elemek is megjelentek a Lónyai Hét programjában. Hétfőn és kedden több osztályunk múzeumpedagógiai foglalkozáson vett részt a Beregi Múzeumban, ahol Filepné Kis Renáta történész, egykori tanítványunk, a Lónyai család és kora témakörben tartott értékes előadást fiataljainknak.
Majd az elhangzott információk alapján egy okostelefonos alkalmazás használatával quiz kérdésekre válaszoltak tanulóink. E helyről is köszönöm Varga János úrnak, a Beregi Múzeum igazgatójának és munkatársainak, hogy segítő közreműködésükkel közelebb került diákjainkhoz a névadó személye. Egy másik új elem a Lónyay emlékek megidézésében a Humán Munkaközösség által meghirdetett alkotói pályázati felhívás. Tanulóink három kategóriában készíthették el alkotásaikat. Lónyay fotón, Lónyay képen és Lónyay digitális technikával. A képekből, fotókból, szófelhőkből és képregényekből készített kiállítást az érdeklődők itt az aulában megtekinthetik. Egy kis film is készült, amely az iskola honlapján és Facebook oldalán lesz elérhető. Szívből gratulálok tanítványaink értékes alkotásaihoz. Meggyőződésem, hogy a színvonalas programsorozattal sikerült együtt gazdagítanunk gróf Lónyay menhyét örökségét, és névadunk kultusza méltó módon elevenedett meg a héten iskolánkban. Nagyon köszönjük a diákok aktivitását és az oktatók szervező, koordináló tevékenységét. A mai alkalomra készülve a 2022-es évhez kapcsolódóan még két évszám jutott eszembe. Iskolánk, mint önálló szakképző intézmény 1988-ban kezdte meg működését, így szeptember 1-én már a 35. tanév kezdetét jelzi majd az iskola csengő. Tóth Lajos igazgató sokszor így emlegette a kezdeteket. A Sártenger közepére letettek ide egy új épületet, amelyből szakképző iskolát kellett varázsolni. A varázslat jól sikerült, hiszen a 3,5 évtized alatt több ezer diák tehetett sikeres érettségi vagy szakmai vizsgát az intézményben. Diákjaink évről évre kiválóan szerepelnek az országos közismereti és szakmai tanulmányi versenyeken. Idén a szakma kiváló tanulója versenyen első fordulóban elért eredménye alapján Dobos Petra és Révész Hajnalka 11. évfolyamos cukrász tanítványaink mentesülnek az írásbeli szakmai vizsga követelményének teljesítése alól. Felkészítő tanáraik Balázsné Sipos Éva és Gecseiné Pap Zsuzsanna tanárnők. Pataki Melánia 10. C-osztályos cukrász tanítványunk szakképzőiskolai kategóriában az első helyen végzett az Implon József helyesírási verseny Kárpát-medencei döntőjében. Felkészítő tanára Dérné Cseresné Sanikó tanárnő. A héten érkezett a hír, hogy Parag Veronika 12. B-osztályos tanulunk vendéglátóipar ismeretek tantárgyból az ágazati szakmai érettségi vizsgatárgyak versenyének országos döntőjébe jutott, felkészítő tanára Papfalusi Angéla tanárnő. Tanítványaink teljesítményéhez e helyről is szívből gratulálok, pedagógusainknak pedig nagyon köszönöm a lelkismeretes felkészítő munkát. És még egy évszám így a végére. 10 éve történt, bármennyire is nem akarjuk elhinni, hogy a baptista szeretett szolgált egyházi jogi személy átvette iskolánk működtetését. Így intézményünk egyházi fenntartásba került. Hálásan köszönjük a fenntartó jelenlévő képviselőinek, dr. Szilágyi Béla elnök úrnak és dr. Szabó Csaba oktatási főigazgató úrnak, hogy az utóbbi 10 évben együtt dolgozhattunk, segítették munkánkat és támogatták törekvéseinket. Tanítványaink nevében is köszönöm a számtalan lehetőséget, alkalmat, amelyek révén tanulóink sok-sok élménnyel gazdagodtak diákéveik alatt. Tisztelt vendégeink, kedves kollégák, kedves tanítványaink! Bízzunk csillagzatunkban, s tegye meg mindenki a kötelességét lelkiismeretesen. Gróf Lónyay menhér gondolatával kívánom, hogy őszinte örömmel ünnepeljünk, és érezzük az összetartozás boldogító élményét. Bízom benne, hogy még számos évforduló megemlékezés kapcsán lesz alkalmunk találkozni és együtt ünnepelni. Köszönöm a megtisztelő figyelmet! Köszönöm Mayer Ibolya igazgatónő üdvözlő szavait. Az igazak segítséget kapnak az Úrtól, erőt a szükség idején. A Zsoltárok könyve szavaival felkérem dr. Szilágyi Béla urat, a baptista szeretett szolgálat elnökét, hogy a fenntartó képviseletében köszöntse a jelenlévőket. Mi dolgunk a világon?
Teszi fel Vörös Marta azt a kérdést, ami előtte is, azóta is és ma is fiatalok ezreit, tízezreit, százezreit foglalkoztatja. Foglalkoztatja a ti korosztályotokat, kedves diákok, de hadd mondjam el, hogy az olyan fiatalok korosztályot is foglalkoztatja, amelyek talán itt az első sorban meg a zenekarban ülnek. Bennünket is foglalkoztat. Ő felteszi ezt a kérdést, majd meg is válaszolja, küzdeni erőnk szerint a legnemesbekért. Aztán Tamási Áron szintén megkérdezi, hogy miért vagyunk ezen a világon. Azért, hogy otthon legyünk benne, válaszolja meg ő. De fölteszi Isten is ezt a kérdést nekünk. Megválaszolja ezt pedig Mikeás próféta. Megmondta neked, ó ember, hogy mi a jó és mit kíván tőled az Isten. Csak azt, hogy igazságot cselekedjél, szeresd az irgalmasságot és alázatosan járj az Isteneddel. Szeressük az igazságot, cselekedjük az igazságot, szeressük az irgalmasságot, és járjunk alázatosan a mi Istenünkkel. És nagyon érdekes, hogy úgy fogalmaz Mikeás proféta, hogy csak azt. Azt gondolom, hogy mindannyiunk számára ez egy életen át tartó folyamat, egy életet betöltő küldetés, hogy valóban cselekedjük az igazságot, valóban szeressük az irgalmasságot, és valóban alázatosan járjunk a mi Istenünkkel. Ezért volt fontos számunkra az, hogy bekapcsolódhattunk ennek az iskolának az életébe 10 évvel ezelőtt. Ezért volt megtisztelő a felkérés, és ezért nagyszerű az, az együttműködés, ami mindannyiukkal itt megtörténhetett, akár a települést nézzük, akár a nagyobb régiót nézzük. És ezért nagyon fontos az, ami ma történik, ami ezekben a hetekben történik. És nem tiszteletlenségből nem vagyok öltönyben, hanem azért, mert 4 hete gyakorlatilag Tiszabecsen és Kárpátalján élünk. És ma reggel is Munkácsról, Szolyváról jöttem. Hatalmas látni azt a segítséget. Nagyon nagy dolog látni azt, hogy iskolák, önkormányzatok, fegyveres testületek, közösségek, mindenki beáll abba a segítségbe, ami talán az elmúlt évtizedek árvizei után a második legnagyobb tehertétel. Azoknak, akik jönnek, és számunkra is, mindannyiunk számára, akik segíteni tudunk. Viszont az a jó, hogy mindenkiben azt érzem, hogy szereti az irgalmasságot. Mert érzi az, hogy ez igaz cselekedet. És az irgalmasság, ami a szívünkből fölfakad, szeretetből történik. És így tudunk segíteni. Így tudunk ott lenni azokkal, akik 3, 4, 5, 6 napot töltenek bunkerben. Lent vannak a pincék alatt. És találkoztam márvákkal, találkoztam egy 10 éves kislányjal, akinek meghalt az édesapja. Édesanyja elhagyta őt, egy járvaházba került. És végig sírta a 6 éjszakát a pincében. Végig sírta a 3 napot, amíg el tudtak jönni Rovnóból. És most ott élnek egy apró kis vendégházban, az erdők közepén, mert ott éreznek biztonságot. Ők nem akarnak sehova menni onnan. És amikor mesélt az életéről, mosolyal mesélt arról. Mosolyal mesélt arról, hogy olyan sokan segítenek neki. Mosolyal mesélt arról, hogy olyan sokan állnak mellette. Mosolyal mesélt arról, hogy milyen nagyszerű dolog az, hogy túlélték. És nem kell bujkálniuk a pincékben, és nem hallják a rakétáknak a süvítését. És ez a 10 éves kislány, amikor együtt énekeltünk, amikor együtt imádkoztunk a mindenkivel, aki ott volt abban az áruházban, sírva köszönte meg a magyaroknak a segítségét. A ti segítségeteket. Mert lehet, hogy ti személyesen nem találkoztatok vele. Lehet, hogy ti személyesen nem tudtatok ott lenni. De mindaz, amit tesztek, számít. Mindaz, amit tesztek, nagyon fontos. És lehet ebbe belefáradni? Lehet belefáradni a mindennapok tanulásába? Lehet belefáradni a fegyveres testületeknek a munkájába? A képviselői munkába, a tanári munkába, a szeretetszolgálati munkába? Lehet. Igen, lehet. Vannak olyan pillanatok, amikor nem tudjuk azt, hogy hogyan kelünk föl, hogy hogyan készülünk föl még egy vizsgára, hogy hogyan megyünk be még egyszer a tanterembe a 30 legjobb magaviseletű diák közé is. És az Isten azt mondja, hogy erőt adok a megfáradottnak. Erő és az erőtlen erejét nagyon megsokasítom, mert elfáradnak ugyan, még az ifjak is ellankadnak. De akik az Úrban bíznak, erejük megújul, szárnyra kelnek, mint a sasok. Futnak és nem lankadnak el, járnak és nem fáradnak meg. Tudjátok, hogy a sas az egyetlen madár, ami gyakorlatilag nem repül.
hanem egyszerűen vitorlázik. Fölmegy a legmagasabb pontra, kitárja a szárnyait, és egyszerűen csak vitorlázik. Rábízza magát az Isten adta szélre. Rábízza az Isten teremtésére saját magát. És onnan néz. És tudjátok, amikor a mindennapokban egy picit ki tudunk szakadni, akár felnőttek vagyunk, akár diákok vagyunk, és meg tudjuk nézni azt, hogy mindaz, ami körülöttünk van, teher, igen, fáradtság, igen, megpróbáltatás, igen. Nagyon sok mindennel küzdötök ti is, küzdünk mindannyian. De hogyha egy picit felül tudunk emelkedni, és meg tudjuk látni azt, hogy vannak, akik még nehezebb helyzetben vannak, és tudunk segíteni. És vannak olyanok, akik mi magunk is küzdünk, és nekünk is jönni fog a segítség. És az Isten felemel bennünket, és szállnak elünk. És felül tudunk emelkedni, és meg tudjuk látni azt, hogy a mindenható Isten teremtményeiként rábízhatjuk magunkat a mindenható Isten adta szélre. És én nagyon hálás vagyok azért, mert itt olyan tanárokat ismertem meg, akik ilyen sasfiókákat nevelnek. Így menjetek ki, kedves diákok, majd, amikor elhagyjátok ezeket a falakat. És még egy dolog, remélem, hogy a biológia tanárok nem nagyon fognak engem kijavítani. Amikor a sas az életek közepén van, akkor fogja a csőrét, és beleveri a sziklába. És addig üti a sziklába, amíg le nem esik a csőre. De előtte kitépkedi az összes tollát, amivel repül. Mindent, mindent. Azért, mert előregednek a tollak. És előregedik az a szaru, amiből a csőre van. És már nem tudna tovább élni. Vannak olyan pillanatok, amik iszonyatosan fájdalmasak az életünkben. Vannak olyan helyzetek, amikor azt gondoljuk, hogy nem tudjuk, hogy hogy éljük túl. És ilyen emberekkel találkoztam. Találkoztam Kárpátalján, és találkoztam a menekülők között, akik idejöttek Magyarországra. És nagyon sok magyar emberrel is találkoztam, aki hasonlóról beszél. Nem tudom, hogy hogy élem túl. Nem tudom, hogy hogy fogok tovább menni. Nem tudom, hogy mi lesz velem. És tudjátok, hogyha a sas nem teszi ezt meg, ha nem bízza oda magát újra a teremtőre, hogy újra ki fognak nőni a tollak, hogy újra ki fog nőni a csőre, akkor tényleg nem éli túl. Ha ezt nem teszi meg, akkor nem éli túl. De hogyha megteszi, akkor kinőnek újra a tollak. Kinő újra a csőre, és megkétszereződik az élettartama. Mert hajlandó volt kiterjeszteni a szárnyait, és rábízni magát a teremtőre. Én azt szeretném kérni tőletek elsősorban, kedves diákok, akik az élet előtt vagytok, akik előtt olyan sok álom van, álmodjatok nagyokat, és ne engedjétek, hogy bárki elvegye az álmaitokat. Teljesítsétek be azokat. Bízzátok rá az álmaitokat, a jövőtöket, a Teremtő Istenre. És hadd mondjam felnőttek, hogy előttünk is ott van még a második fele. És ebben a második felében bízzük oda magunkat arra a Teremtőre, aki eddig elhozott bennünket, és aki ígéri azt, hogy megújítja a mi erőnket. Mi köszönjük, hogy ennek a közösségnek itt Vásárosnaményban, ennek a közösségnek itt Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében részesei lehetünk. Büszkék vagyunk erre. Örülünk, hogy ezt együtt tudjuk tenni, mert együtt többet segíthetünk. Együtt többet érünk, és együtt távolabb mehetünk. Isten áldjon mindannyiunkat. Tisztelt ünneplő közönség! Kérem, fogadják szeretettel városunk szülöttének, Dér Istvánnak, Hallgatnak a Lombok című versét, Kreknyák József Nathaniel 10. F-osztályos tanuló előadásában. Dér István, Hallgatnak a Lombok. Hallgatnak a lombok, szél sem rezdül talán, még a nap is ásít felhőjasztalán. Füzek alatt mégis kósza árnyak ülnek, néha testé válnak, majd megsemmisülnek. Csak a csend kiabál némán az árnyakra. Szinte úgy lesz rájuk, mint vadász a vadra. A percek peregnek, mint a homokóra. Láthatatlan vágyak válnak itt valóra. Ezer meg ezer év, és újabb ezrek jönnek, míg távol előttünk, s lám mögén kerülnek. Tűnnek, mint az árnyak, jelent sem kímélik, nekünk a régmúltat,
jövőben mesélik. Regélnek ősökről, rólunk is majd egykor, ha jövővé érik a tűnő jelenkor. Röpke árnyak között, ha árnyakként élünk, fiaink fejében legendákká érünk. Legenda e föld is, a Tisza tükrében, kik ide születtünk, számunkra ez éden. Bárha röghöz ragadt gyökerek közt vagyunk, itt még igaznak cseng, szél szaggatt a szavunk. És igazak a tettek, mi kezeink által csodákat művelnek e föld darabkával. Ez nekünk a minden, míg másnak csak homok, hegyekkel határolt, kisimult idomok. Szinte hallom, amint csodálkoznak messze, miként létezünk itt, e tájat szeretve, hol a viskók várak, és a halmocskák dombok, s télben széllel verve pusztulnak a lombok. Ám az erdőnk fája még apán kezéből cseperedett nagyjá, s mesél minden évről, hogy ekhós szekérrel vására baktattak, porverte utakon szélzenét hallgattak, s miként csónakáztak lápos Tiszaháton. Hogyan osztoztak meg tizen, egy kabáton. Hogyan bújdokoltak, ha tarolt a ború, s rettegve átcsapott rajtuk a háború. És miként locsolgatták friss vízzel tavasszal a sudárlányokat húsvéti zsivallyal. Hogyan ízlegették a finom kenyeret, amely új búzából először született. Hallgatnak a lombok, bár az árnyak járnak. Apáink földjében az emlékek várnak. Árnyas füzek alatt megpihenünk néha, sóhajunkban megül lelkünk maradéka, melyben ott rejtőzik lételemünk ára. Ezt a Tisza szele csiszolta simára, s a beregi múltból felépített várunk. Megnyugodhatunk már, apánk földjén járunk. Felkérem dr. Tilki Attila urat, térségünk országgyűlési képviselőjét ünnepi beszédének megtartására. Nagy tisztelettel és nagy szeretettel köszöntök mindenkit. Egy csodálatos verset hallhattunk az előbb, amiből első hallásra is legalább 2-3 sort az ember visszatud viszonylag könnyen idézni, hogy nekünk ez itt a minden, hogy mi a halmot is dombnak hívjuk, és valahogy ezt érezzük most itt, amiről elnök úr is beszélt ebben a 3 hétben, amióta kitört a háború, és nagyon sokan jönnek ide segíteni, hogy ez nekünk a minden, és mi tényleg a halmot is dombnak hívjuk, hiszen egy országgyűlési képviselő visszaemlékszik a történetek elejére, és itt szerényen meghúzódik az oszlop mellett Klicsu Ferenc Tuzsér alpolgármester, aki történelemszakos tanár, sok történelemszakos tanár van itt, és sok történész, nem vagyok egyszerű helyzetben. És Feri folyamatosan mondta, hogy emlékezzünk meg arra, hogy 200 évvel ezelőtt, 1822. január 6-án született Lúnyai Menyhért. Emlékezzünk meg úgy, hogy legyen egy Lúnyai emlékév. Összebeszéltek a alpolgármester úr mellett ülő polgármesterrel, Lúnya polgármesterével, majd ehhez a ketteshez csatlakozott Filip Sándor polgármester úr is, aki ugye gyakran használja a stabil háromlábú szék történetet. Szóval hárman együtt összefogtak, az negyedikén csatlakozott a megye, és köszönöm alelnök úr, hogy itt vagy, és közösen megkerestük azokat, akiknek mond valamit a mai politikai életben is Lúnyai Menyhért neve, és hát szerencsére két meghatározó, egyébként fideszes politikus, egyik miniszter éppen Gulyás Gergely,
A másik pedig a frakcióvezető úr, Kocsis Máté, mind a ketten a Lónyai iskolába jártak, tehát viszonylag könnyű dolgunk volt. És hát örömmel csatlakozott hozzá Varga Mihály pénzügyminiszter úr, aki, hogyha elmegy a dolgozó szobájába a pénzügyminisztériumba, akkor minden nap találkozik a Lónyai portréval, hiszen ott van egy kis szobor, ahogy kanyarodunk föl a fél emeleten a pénzügyminisztériumba. Mert nekünk itt, az Alma Materben, itt a Lónyairól elnevezett iskolában, de akár Lónyán, akár Tuzsinon, Lónyai a minden. Mert ki is volt ez a Lónyai Menyhért, aki nagyon fiatalon, 21 évesen már országgyűlési követe volt a Bereg vármegyének. Az a Lónyai Menyhért, aki leírja az önélet írásában, hogy a szüleitől, a zsigereiben magába szívta a Habsburgok elleni unszimpátiát, hiszen a tuzséri kastély már egyszer egyedül maradtak a testvéreivel, és egy freskót, amelyeken labancok voltak, mire hazajöttek a szüleik, addig tönkretették a testvérével, és mindenhol minden labanc katonát kidekoráltak. Ezt ő maga írja le a önélet írásában. De az a Lónyai Menyhért, aki államtitkár is volt 1848-ban, éppen ezért, mert államtitkár lett, pénzügyi államtitkár, a 48-as forradalom és szabadságharcban betöltött szerepe miatt bujdosni kényszerült. De az is egy meseszerű történet, hogy hogyan is bujdosott elő. Úgy gondolt, hogy visszatérhet egész nyugodtan Lónyára, a szülőhelyére, és most Lónya is egy határátkelő hely, és akinek van egy pici ideje a sok segítségnyújtás mellett, azért polgármester úr gondoskodik arról, hogy azt a bizonyos Lónyai kriptát megmutassa, mert neki Lónya a minden, és az a kripta a minden, ahol tényleg az ember bemegy, ha van ideje, szétnéz, és olyan, és a történelem idéződik vissza, hiszen Lónyai Menyhértnek az édesapja 1838-as nagy árvíznél ő volt a kormánybiztos. De hogyha Jókai Mórnak a Egy magyar nábob regényére visszaemlékszünk, akkor ott pontosan arról szól, hogy mentik ki a Duna árvize miatt bajba került embereket, és ehhez a kimentéshez pedig Lónyai Menyhértnek az édesanyja kötődik. Hazamegy Lónyára 48-ban, és rájön arra, hogy őt is el fogják ítélni, hogyha nem bujdosik el, vagy nem bújik el, és fönt a padlástérben húzódik meg, majd az édesapja segítségével sikerül végül Franciaországba menekülnie, és visszaérkezik a kiegyezés előkészítésére. És ha itt milyen, tényleg milyen gazdag irodalmi, történelmi múltban is a vidékünk, hiszen két nappal ezelőtt a Rákóczi szobornál mondtam egy beszédet, hiszen a szomszéd intézményben a Rákócziét kezdődött el, hiszen Rákóczi földje is a miénk. És milyen gazdag ez a vidék, hiszen a Lónyai család az egy meghatározó család volt, és akik az kiegyezést előkészítették, akkori politikusok, azok között volt Lónyai, de volt Eötvös is, szintén az Eötvös családhoz, a Vásárosnaméhoz kötődő Eötvös családhoz köthető, de volt, ha jól emlékszem, Domahidi is, az pedig egy szatmári nemesi család. Ők készítették elő, és végül is nem véletlen, hogy a korabeli sajtó is úgy írta, hogy a pénzügyminiszteri posztra egyértelműen Lónyai Menyhértet kellett jelölni. És ő nem csak magyar pénzügyminiszter, hanem a osztrák-magyar monarchia közös pénzügyminisztere is lett, és pontosan a háború folyamán a bécsi nagykövetünk is ellátogatott a térségbe, Barabásra hozott adományt, és akkor mondtam neki, hogy bécsi nagykövetként menjünk el Lónyára, és nézze meg, hiszen az első vagyis a monarchia közös pénzügyminiszterének ott van a családi kriptája. De nagyon sok mindent csinált, miután egy rövid ideig volt miniszterelnök, 1870 és 71 között, de utána, amikor hazatér és gazdálkodik,
akkor mi, akik itt élünk, nagyon sok mindent köszönhetünk neki. Hiszen nem lenne alma termelés Tuzsérban, Tuzsér településen, hogyha nem lett volna Lónyai. A Lónyai csatorna, amelyik a vízelvezetésért felelős, inkább a szabolcsi részen, az nem lenne, ha nem lett volna akkor Lónyai Menyhért. Szóval olyan nagy formátumú politikus volt, hogy tényleg joggal és okkal lehet nekünk a minden. Én is elnézést kérek elnök úrtól, vagy elnök úrhoz hasonlóan, mert nem egy szokványos öltönyi viseletben vagyok, de éppen Novák Katalin köztársasági elnökasszony volt itt egy pár napig, aki szintén fontosnak tartotta, hogy a Lónyai család, családi kriptáját Lónyán személyesen nézze meg. Én Kossuth gimnáziumban jártam Nyíregyházán. Én rendkívül büszke voltam Kossuthra, hiszen a Kossuth is a reformkor meghatározó politikusa volt. De aki ide jár a Lónyaiba, vagy aki a Rákóczi Ferenc gimnáziumban, ők is, ti is joggal lehettek büszkék arra, hogy olyan intézményben tanultok, amelynek névadója nélkül Magyarország nem lenne olyan, mint amilyen most. Köszönöm szépen megtisztelő figyelmeket! A következő pillanatokban Dobos Petra Tíme a 11. F és Lakatos Oszkár 11. D osztályos Lónya is tanulók emlékszalagot helyeznek el iskolánk zászlajára, melyet Vásárosnamény város önkormányzata adományozott intézményünknek 2004-ben. Ahogyan ezt igazgatónő is elmondta, többszörös évforduló a 2022-es év, hiszen nem csak Gróf Lónyai Menyhért születésének 200. évfordulója, hanem intézményünk névadó ünnepségének 20. jubileumi éve is. És ki lehetne szakavatottabb ebben a témában, mint iskolánk egykori vezetője, Tóth Lajos címzetes igazgató úr. Felkérem tehát Tóth Lajos igazgató urat szakmai előadásának megtartására. Hát jó volt itt ez a kis intermezzo, mert az eddigi emelkedett gondolatokat követően nekem prózaibb szerep jutott. El kell mesélnem valamit, ami megtörtént, lehetőleg úgy, ahogyan volt. Nem ünnepi beszédet fogok tehát mondani, hanem egy kissé szemléltető eszközöket is készítettem, kissé meg-megszakadó emlékezést, megemlékezést, egy folyamatot, ahogyan eljutottunk valahová, amit örömmel érzékelek, hogy maradandó lett, és nem volt hiába való akkori fáradozásunk. Tehát emlékezni fogok. Tisztelt iskola közösség, kedves vendégek! Régen álltam itt, iskola közösség előtt. Régen gyakran álltam itt, iskola közösségem előtt. Régen, 20 évvel ezelőtt azért álltam ide, iskola közösségem elé, hogy kifejezzem örömömet. Azért éreztem örömöt, 20 évvel ezelőtt, mert biztos voltam abban,
hogy nevelőmunkánk pedagógiai eszköztára gazdagodott névfelvételünk példakép választásunk által. Most, 20 évvel azon jeles nap után azt a kérést kaptam igazgatónőtől, hogy szóljak azokról az időkről, a múltról, hogy meséljem el, mi történt, hogyan történt intézményünk névfelvétele. Kérte, hogy emlékezzek. Elvállaltam, akkor hát mesélek, emlékezem. Az 1988. esztendőben kezdődik a mi történetünk. Sok okra visszavezethető következményként 1988 őszére épültek meg városunkban ezek a falak, ezek a termek, amelyekbe kellett, lehetett életre kelteni egy új megyei fenntartású középfokú iskolát. Felkérést kaptam és elvállaltam a Vásárosnaményi Ipari Kereskedelmi Vendéglátóipari Szakmunkásképző Iskola nevelési igazgató helyettesi feladatkörét. A korlátozott időkeret miatt nem elmesélhető körülmények végső lezárulásának eredményeként 2000. szeptemberétől az iskola igazgatói székébe kerültem. Az államilag kötelező, végrehajtandó nevelési oktatási tanterv szervezési feladatai mellett sajátos, egyéni iskolai arculat megformálását is vezetői feladatomnak tekintettem. Ágoston György, neves magyar pedagógus elméleti munkásságán nevelkedett tanáremberként fontos szerepet szántam egy követhető példakép a névadó kultuszának megteremtésére. A neves szegedi pedagógiai professzor Ágoston György nevelési elméleti munkáiban, itt tudom mutatni a hajdani tankönyvemet, a kollégák bólogatnak, ők ismerték ezt, elő-elő szedegettük. Ókori középkori példákkal és korunkban bizonyított pszichológiai törvényszerűségekkel számomra meggyőzően igazolta, hogy a mindenkori 10 éves korosztálynak egészséges lelki fejlődésének mennyire nélkülözhetetlen feltétele a követhető példakép. Tiszteletére az éppen 10 esztendeje eltávozott pedagógiai nagyság és szaktekintély munkássága előtt idézek nagyra becsült tudósunk nevelés elméleti munkáiból a példakép fontosságát hangsúlyozó bizonyosságai közül. Szenekára az ókori bölcselőre hivatkozva vallotta ő is. Válasszunk ki magunknak egy derék férfiút, s tartsuk mindig szem előtt, hogy úgy éljünk, mintha ő rá tekintenénk, s úgy csináljunk mindent, mintha ő látná. A legtöbb vétek ugyanis elenyészik, ha tanú áll a vétekre csábulók mellett. A középkori egyházi iskolák nevelési gyakorlatának lényegét adó Krisztus követésről ekképpen írt. Jézus a legfőbb példakép volt, olyan, aki nem elméleti tanításaival, hanem személyes példái révén vált erkölcsi tanítóvá. Jézus mellett a szentek és mártírok is elsősorban példaképek voltak a középkori neveltek számára. Az újkori lélekbúvárok kutatási eredményeiből az alábbi következtetés levonva tanított bennünket növendékeit, a példaképválasztás alapja a gyengeség leküzdésének szükséglete. A mai gyerekek elődeikhez hasonlóan ki vannak éhezve olyan tanácsokra, amelyek érdemben segíthetik őket abban, hogy jobb, boldogabb, eredményesebb életet éljenek. Ilyen impulzusok hatása alatt iskolavezetőként nem térhettem ki a névadó választás tennivalói elől. Kiválasztani, érvelni mellette, elfogadni. Jó 2 esztendőn át ezek a tevékenység tartalmak akkori vezetői mindennapjaimnak a részeivé váltak. A kiválasztásban a kiválóságot követően a második legdöntőbb szempont számomra a beregiség, a bereghez kapcsolhatóság volt. Egyéb irányelveim voltak még, hogy megismerhető, elbeszélhető, elmesélhető legyen a névadó élettörténete. Életműve legyen eredményes, életútja
izgalmas és hitelesen dokumentált. Térbeli közelségben legyen az iskola tanuló ifjúságához, vagyis emlékhelye különösebb erőfeszítés nélkül legyen felkereshető. Tevékenysége lehetőleg kapcsolódjon iskolánk sokágú képzési profilja közül valamelyikhez, esetleg többhöz is. Az első számú jelöltünk Kis Sándor volt, akiről ugyanebben az évben készült el dr. Pótor Imre lelkész úr nagyszerű életrajzi monográfiája. Kis Sándor Naményban született. Szegény család okos gyermeke volt. Még éltek, illetve ma is élnek itt Naményban olyan családtagjai, akik még ismerték, országos szinten jelentős események, cselekedettek, kapcsolódtak életútjához. Voltak életének mai szemmel romantikus időszakai, fegyveres ellenállás a nyilas uralom idején, majd megkínzás, börtön, akár halálos ítélet elszenvedése is. Rákosi börtöne után a politikai, sőt értelmiségi pálya közelébe sem kerülhetett, ezért tanult, szakmát tanult. Szakmunkás lett, mint a mi gyermekeink itt az iskolában. Kis Sándor a villanyszerelő szakmát tanulta meg, és eme szakmai tudás révén el tudta tartani családját a nehéz években is. Családi élete is mintaszerű volt. Etéren is igazi példaképünk lehetne. Igazi példakép, bátor kiállása miatt is, az 1956-os forradalmi napok idején, a szovjet megszállás elleni hősies tiltakozása miatt is. Majd az emigráció éveiben az amerikai magyarok egyik nagyhatású közösségformálója lett. Autóbaleset vetett véget gazdag tartalmú életének Amerikában. Hanvait a Nemzeti Sírkert számozott parcellájában, a Naményi temetőben helyezték el 1983-ban. Harcos társa volt az akkora névadó esztendőben népszerű köztársasági elnöknek, Göncz Árpádnak, aki ezt nyilatkozta róla egy Naményi rendezvényen. Ha élne Kis Sándor, méltóbb lenne a köztársaság elnöki tisztségének betöltésében nálamnál. Csupa-csupa olyan tény, ami megfoghatná a mindenkori szakképzős gyermekeink lelkét. Mégsem volt elég erőnk elfogadtatni őt, mint névadót. No man est omen. És talán még mindig közel voltunk azokban az években a rendszerváltozáshoz. Talán, mert senki nem lehet prófét a saját hazájában. Mint egy bocsánat kérésként, rehabilitációként is felfogható tény és helyzet, hogy Kis Sándor kiválóságát a mi iskolánk Jókai úti épületének falára rögzített emléktáblája hirdeti. Remélem és kívánom, hogy örök időkre ott maradjon az a tábla, mert Kis Sándor, mint névadó, ugyanolyan méltóságot adott volna ennek az intézménynek, mint Lónyai Menyhért, akinek érdemei előtt most tisztelgünk 200 évvel ezelőtti születésnapja alkalmából. Kis Sándor, mint névadó, tehát nem realizálódott, ezért új, méltó személyiség után kellett kutakodnom. Második lehetséges jelöltem Lehocki Tivadar, régész, történész, néprajzkutató, Bereg vármegye történetének felülmúlhatatlan teljesítményi krónikása lett. Mindig szerettem a helytörténeti érdekességeket, és ilyeneket bőven olvastam Lehocki Tivadar 1881-82-ben kiadott Bereg vármegye monográfiája című kötetében, aminek a harmadik kötetét hoztam csak el, hogy a táskámba nagyon, a táskám ne legyen túlságosan nehéz. De ez egy csodálatos és hatalmas értékű munka. Azt gondoltam, hogy aki ezt a munkát elvégezte, az méltó lesz iskolai névadónknak. Na most akkor mesélem tovább a történetet. Akkoriban tantestületünk tagja volt Komár Ibolya tanárnő, aki Kárpátaljáról érkezett iskolánkba. Felajánlotta, hogy ő, mivel ismeri a Lehocki leszármazottait Munkácson, megkérdezi, hogy örülnének-e, támogatnák-e névfelvételi szándékunkat a még élő rokonok. A válasz az volt, hogy örömmel vennék, és bár nem igazán tehetősek, de hát támogatnák is az elképzelést.
Kolléganő kérésemre hamarosan tisztázta a félreértést, hogy semmiképpen sem a család anyagi támogatására gondoltunk. A Leocki utódok támogató hozzáállásától is inspiráltan lelkesen gyűjtögettem tovább a nevelési szempontjainkat megerősítő tényeket életéből. Egyre szimpatikusabb lett előttem, bennem Leocki Tivadar személyisége. Valami hiányérzetem mégis volt. Leocki valamennyi általam fontosnak tartott szempontnak megfelelt. Legjobban az hibázott, hogy régészeti, történeti szakmája nem igazán illett a mi iskolánk egyetlen képzési tevékenységéhez sem, de életútja, életvitele, eredményei, tiszteletre méltó szellemi hagyatéka mégis méltóvá tette őt arra, hogy a tanulóközösség számára példaadó személyiség lehessen. Persze itt volt még egy nehezen átjárható országhatár is. De tiszteletem és munkatársaim szimpátiája is Leocki iránt olyan szintre eljutott, hogy iskolánkon kívüli elfogadhatósága a befogadói készség szondázásába kezdhettem. Általánosságban tetszett a városvezetőknek, a semleges, laikus városlakóknak, ő az akkori diákok szüleinek is. Egyedül Felhőség dr. Csiszár Sarolta, a Beregi Múzeum akkor igazgatója, tett olyan megjegyzést, hogy ha a Lónyai Tomcsányi család jelesei között kutakodnék, találhatnék esetleg olyan személyt, aki a vele is megismertetett összes névadói szempontunknak jobban megfelelne, mint Leocki. Hát, Kis Sándor mellőztetettsége után már nem szívesen hagytam volna cserben Leocki Tivadart is. Azt biztosan tudtam, hogy semmilyen körülmények között semmelyik Tomcsányi nem lesz jó iskolai névadónknak, mert ismertem olyan személyeket itt Naményban, sokakat, akik 1945-ig a Tomcsányi birtokok cselédeiként nem kellemes élményeket őriztek a tulajdonosi, cselédkönyvesi viszonyrendről, hanem a lónyaiak. Kutatni kezdtem család történetükben, és beleszerelmesedtem ebbe a nagymúltú, ősi, veregi, kötődési, nemesi családba, különösképpen Lónyai Menyhért élettörténetébe. Felhősné dr. Csiszár Sarolta igazgatónő segítségével, tekintélyére is támaszkodva, a hivatalos formaságok és a választott személy erkölcsi megfelelőségéről, a név jó hangzására is figyelemmel, hamar az elfogadottság állapotába került az immár harmadik jelölt. Az érintettek könnyen és lelkesen támogatták a legújabb ötletet, és azt követően már csak annyi volt hátra, hogy méltó keretet adjunk ennek a nagy jelentőségű eseménynek, ami évtizedekre meghatározza az intézmény szellemiségét, nevelési irányát és tartalmait. Miért éppen gróf Lónyai Menyhérdet választottuk? Ha kellene és lehetne, igen-igen hosszan tudnám érvekkel, tényekkel alátámasztani választásomat, azonban Tilki Attila képviselő úr nagyrészt felmentett engem ezen téma kifejtésétől, és bizonyosra veszem, hogy az itt jelenlévő kollégák, diákok is alaposan ismerik gróf Lónyai Menyhért életútját, személyes szakmai közéleti erényeit, ezért áttérek immár a névadó nap körüli történések felidézésére. Hát a névadó ünnepség. A névadó ünnepségre jó egyesztendeig készültünk. Hosszan emlékezhetnék, de csak felsorolásszerűen jelenítem meg itt az ünneplésre, emlékezésre összegyűlemlett iskolai közösség és a vendégek számára 20 évvel ezelőtti cselekedeteinket. Az ünnepség pénzügyi alapjainak megteremtése volt az első, megkerülhetetlen feladatunk. Akkor olyan volt a helyzet, hogy kunyerálnunk kellett, mert a fenntartótól legfeljebb csak jó szót remélhettünk. Azt azonban írjuk a fenntartói döntéshozók javára, hogy a mai ünnepség kezdő aktusaként behozott díszes iskolai zászlót az akkori iskola fenntartótól, Vásárosnemény város önkormányzatától kaptuk ajándékképpen. Ezt a gesztust ismételten elismerjük és megköszönjük az itt jelenlévő mostani önkormányzati tagoknak. Ma is hálával gondolok az akkori bőkezű adakozóinkra,
Sok-sok nevet említhetnék, nagyon hosszú lenne a lista, de mivel mindenkit nem biztos, hogy meg tudnék nevezni, a felsorolásban nem bocsájtkozom, de köszönetünket ezúttal is, ekkora idő távlatából is megismétlem és megerősítem. Igyekeztünk minden fellelhető szakirodalmat beszerelni a névadó születésétől haláláig tartó 62 esztendőről. Levéltárba jártunk. Az Országos Széchenyi Könyvtár anyagaiból vásároltunk másolatokat. A Beregi Múzeum is sok-sok használható szöveggel segítette gyűjtőmunkánkat. Szép tényanyag gyűlt össze apránként, amelyek iskolánk irattárában javarészt a mai napig megőrződtek. Itt ez a vaskos könyv is egyik ilyen darabja annak a gyűjtőmunkának, amit végeztünk, hogy minél alaposabban, minél többet tudjunk a névadóról, a névadó szellemiségéről. Elkezdtük harmadik iskolai évkönyvünk szerkesztését, a könyv kiadási költségeinek előteremtését, a nyomdai kapacitás lekötését. Lehet, hogy sokan ismerik ugye ezt a könyvet is. Akkor 1300 példányban nyomtattuk ki. Minden iskolai tanuló kapott ebből a könyvből, de azért raktáron is valószínűleg maradt még, tehát itt az iskolában is biztosan sokan ismerik ezt. Zagyva László, nyíregyházi szobrászművész személyében megtaláltuk azt az alkotót, akinek a keze alól egy szerethető lónyai dombor művet remélhettünk iskolánk falára. Mondhatom, lehetőségeinket jóval túlszárnyaló szépségű, remek művet kaptunk a művész úrtól. Létrejött egy kölcsönös tiszteleten alapuló intézményi és személyi baráti kapcsolatunk az akkori Magyar Vám és Pénzügyi Őrség országos, regionális és helyi vezetőivel. Hálás szeretettel gondolok dr. Arnold Mihály, akkori parancsnok úr munkatársai közül, dr. Köpf László igazgató úrra, dr. Lubkovics György alezredes úrra, a Vám és Pénzügyi Őrség debreceni parancsnokának vezetőjére, és Nagy Gábor hadnagy úrra, aki itt a helyi járási szervezet vezetője volt, és Kapi Horváth Ferenc úrra, a pénzügyőr zenekar akkori, mostani karmesterére, és valamennyi zenekari tagra, akik számos alkalommal örvendeztettek meg bennünket egyedi hangzású, magas színvonalú zenélésünkkel. Nagy története kezdődött, és láthatóan, hallhatóan maradt iskolánk, és a 2002-ben 135 éves, akkor most már itt elhangzott, hogy 155 éves, gróf Lónyay Menyhért által alapított pénzügyi, vámügyi szervezettel. Örülök, hogy most is itt köszönhetem egykori iskolánkban kedves pénzügyőrzenész barátainkat, talán vannak, akik 20 évvel ezelőtt is itt voltak. Nagy sikerként éltük meg, hogy a Magyar Posta bélyegzőt készítetett 2002. április 18-ára kizárólag csak a névadó ünnepségen történő egyszeri használatra. Kajor János úrnak, a helyi postahivatal akkori vezetőjének hathatós, ügyünket pártoló közbenjárása is kellett ehhez a kuriózum számba menő egyedi aktushoz. Ilyen résztvevők akkor ilyen lapocskát kaphattak, Zagyva László szobrászművész alkotása van rajta, és akkor a posta bélyegző pedig rákerült ezeknek a lapoknak a hátsó részére. 500 darabot nyomtattunk ebből mindössze, akinek ilyen van, az büszke lehet rá, ezek számozott darabok és iskola történeti emlékek. Jó Károly bácsi, sokan ismertük, a Rákóczi Gimnázium igazgatója, igazgatóhelyettese volt, de a nyugdíjas korában már mint neves neményi bélyeggyűjtőt ismertük. Kérésünkre kiállíthatóvá varázsolt a legszebb bélyegeit, amelyek kötődtek gróf Lónyay Menyhért életidejének történelmi korszakaihoz, a reformkorhoz, a forradalom és szabadságharc korához, a Habsburg önkényuralmi időszakhoz, és legfőképpen az 1867-es kiegyezést követő nagy fellendülés évtizedeihez. Tudományos ülést is szerveztünk a jeles napra, 2002. április 18-ára.
megnyertük előadónak Sallai József és Ricu Zoltán tanárurakat, a Besenyei György főiskola történészeit, akik gróf Lónyay Menyhért történelmileg fontos tetteiről, életútjának jelentős állomásairól tartottak színvonalas előadást. Felhősti dr. Csiszár Sarolta igazgatónő a Lónyay család vásárosneményi kötődéseit mutatta be izgalmas, szép előadásban. Itt volt Unger Károly úr, a Nemzeti Gasztronómiai Szövetség akkori elnöke, aki grófunk korának budapesti vendéglátóipari jellegzetességeivel, a kávéházi élet szépségeivel, izgalmaival, rejtelmeivel kápráztatta el a hallgatóságot. Dr. Pataki Béláné a megyei közgyűlés által nekiítélt Lónyay díj történetét mondta el a jelenlévőknek, a vendégeknek itt az aulában. A beiskolázási körzetünk iskoláiból meghívott történelemtanárok is részben felidézték, részben kiegészítették ismereteiket a már megnevezett történelmi korszakainkról. A gyermekek szellemi és sportvetélkedőkön jeleskedhettek. A szellemi vetélkedőt Kardos Béla tanár úr és Fórizsné Lőrinc Silla tanárnő tervezte, szervezte és vezette. A sportversenyeket Jávorszkiné Temesi Éva, Mándi Zoltán és Tivadar András tanáraink. De az akkori iskola közösség valamennyi, itt most meg nem nevezett tagja is, tudása és emberi hozzáállása legjavát nyújtotta a Lónya is ünnep, a névadós ünnep minden percében és minden pillanatában is. Nagyon sok vendégünk volt a nevezetes napon. Jegyzeteim szerint itt mögöttem a nagy ebédlőben 160 fő részére terítettünk. És micsoda finomságok készültek el Pásztor András, mesterszakács, szakoktatónk és munkatársai keze nyomán. Megőriztük ezt a diszebédről szóló menü kártyát, akit érdekel, majd tessenek elolvasni, hogy milyen gonddal és műértéssel és igényességgel készült az aznapi menü 20 évvel ezelőtt itt az iskola konyháiban. És micsoda parád és felszolgálást produkáltak az akkori pincér tanítványaink, Szakás Györgyné, Katika, éttermi mester szakoktatónk, vezénylete alatt, akit nemrég már elveszítettünk. A meghívott diákok részére az udvaron felállított ebédlő sátorban 150 gyermek fogyasztott finomságokat. Gál Zoltán igazgatóhelyettes kollégám vezetésével 15 óra 30 perckor külön járatú autóbusz akkori 31 osztályunk osztálytitkárát vitte Lónyára, a Lónyay család sírkápolnájába, emlékezni és koszorút elhelyezni névadónk és felesége Kappel Emilia síremlékére. A meghívott jeles vendégeink megyei intézményektől, városunkból, Tuzsérról, a Lónyay Menyhért általános iskolából, beiskolázási körzetünk iskoláinak meghívott tantestületi tagjai, a tanítványaink szakmai gyakorlatát biztosító munkáltatók, a vendégül látott gyermekek, az élménydús, tartalmas napot követően számos módon kifejezett elégedettséggel távoztak szép és gazdag programú iskolai névadónkról. Emlékszem, mi akkor már 4-5 órája lónyaisok, fáradtan, de büszke örömmel néztünk elégedetten távozó vendégeink után. Hát, én úgy emlékszem, hogy így történt. Így lettünk neves intézményé. Végezetül ezen a jeles évfordulón, azt kívánom, hogy megmaradjon és őrizze a lónyai szellemiséget, és váljék egyre nevesebbé, mindig nemesebbé a most Lónyay Menyhért Baptista Technikum és Szakképző Iskola nevet viselő Vásárosneményi Középiskola, a mostani bereg legrégebbi szakképző iskolája. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok.
A jubileumi évforduló kapcsán több témában is hirdettünk pályázatot iskolánk tanulói számára. Most e pályázatok versenyek nyerteseinek díjazása következik. Felkérem Baracsi Endre urat, a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei közgyűlés alelnökét, valamint Klicsu Ferenc urat, a Tuzsér Községért Közalapítvány elnökét a díjak átadására. Intézményünkben immár hagyomány, hogy tanulóink egy betélkedő során mérhetik össze tudásukat, számot adva arról, hogy milyen ismeretekkel rendelkeznek névadójukról. Idén a legeredményesebb csapatnak a 9. évfolyamon a 9. G osztály képviselői bizonyultak. Máté Julianna, Rózsa Tímea, Szabó Sándor, kérlek benneteket, vegyétek át a díjakat. A 10. osztályosok közül a 10. B képviselői lettek a győztesek. Gratulálunk! Demeter Barbara, Katkó Boglárka, Tarp Anni Rebeka, kérlek, vegyétek át a jutalmatokat! A 19. század neves férfiúi igen gyakorlottak voltak szónoklattamban, hiszen az iskolai tananyagban is kiemelt szerepet kapott ez a tantárgy. A 21. század diákjai is bizonyíthatták a retorikában való tehetségüket az emlékbeszédíró pályázat keretében. A beérkezett pályaműveket Tóth Lajos, iskolánk nyugalmazott címzetes igazgatója értékelte. Balázsi Bence Márk, 12. A osztályos tanuló lett, iskolánk legjobb szónoka. Gratulálunk! Köszönöm Baracsi Endre úr segítő közreműködését. Most pedig felkérem dr. Szabó Csaba urat, a Baptista Szeretetszolgálat oktatási főigazgatóját a további díjak átadására. A mai fiatalok jártasak a digitális technológiában is, így az alkotói pályázaton kapcsán is remekeltek ezen a területen. Szófelhőket, fotókat, képregényt, kisfilmet készítettek. De a hagyományos kézműves technika hódolói sem tétlenkedtek, elkészítették Lónyai portréját, vagy valamely Lónyai kastély mását. A zsűrizésre a Beregi Múzeum munkatársait kértük fel. Értékelésük alapján a kézműves technikával készült alkotások kategóriában Gerics Alexandra Vanda, 12. A osztályos diákunk lett a legjobb. Gratulálunk! A digitális technika kategóriában Macinkó Tamás, 10. A osztályos tanulónk érdemelte ki a legjobbnak járó díjat. Kérlek, vedd át a jutalmadat! Tamás!
Az alkotói pályázat külön díjat is hirdet, hiszen két tanulónk egy kis filmet készített a tuzséri Lónyai kastélyról, megörökítve annak a lónyaiak életében betöltött jelentőségét, illetve a 200 éves évfordulóban való szerepét. Révész Hajnalka, 11. F. és Tarackközi Benedek, 10. A osztályos diákok, kérlek, vegyétek át a jól megérdemelt jutalmatokat. Megköszönöm dr. Szabó Csaba oktatási főigazgató úr és Klicsu Ferenc alpolgármester úr segítő közreműködését. Lónyai Menyhért áldásos tevékenységét szobrok, emléktáblák is hirdetik. Így Budapesten, a pénzügyminisztériumban, a József Nádor téren, az egykori pénzügyminisztérium falán, illetve a Lónyai utcában, Nyíregyházán a Városháza előtt, Tuzséron a kastély udvarában, és itt Vásárosnaményban, iskolánk bejáratánál is egy dombormű hirdeti alakjának halhatatlanságát. Ez a dombormű most egy emléktáblával egészül ki. Tisztelt ünneplő közönség, kérem, vonuljunk ki az emléktábla felavatásához. Tisztelt vendégeink, kedves lónyaisok! Ünnepségünk egy pontos pillanatához érkeztünk, az emléktábla felavatására kerül most sor. Felkérem Filip Sándor urat, Vásárosnaményváros polgármesterét avató beszédének megtartására. Köszönöm a lehetőséget. Egy olyan impozáns ünnepség végéhez érünk lassan, ami úgy hiszem, hogy méltó ehhez az intézményhez, méltó a fenntartóhoz és méltó a városhoz. Ugyanakkor mielőtt lelepleznénk a városunk legújabb emléktábláját, hangozzék el néhány név, mert fontosnak tartom, hogy a jelenben élve, a múltra emlékezve úgy haladjunk a jövő felé, hogy ismerjük meg olyan embereket, akiknek a nevéhez kötődik az, hogy ez a város folyamatosan emlékezik valakire, valakikre, a múltjára. Épp ezért nagyon fontos dr. Tilki Attila országgyűlési képviselő neve és tevékenysége, Tóth Lajos igazgató úr neve, továbbá Iványi Tamás igazgató úr, aki szintén élen jár bizonyos dolgokban, és mindjárt mondom, hogy miben, Vas János elnök úr és Varga János igazgató úr. Az elmúlt időszakban ők azok, akik mindig fölhívták a figyelmet arra, hogy emlékezzünk, és a köztereinken, középületeinkben mindig méltó módon helyezzünk ki olyan táblákat, amelyek felidézik a múltat. Felidézik azt, hogy milyen emberek éltek, kötődtek Vásárosnaményhoz, és mi is Vásárosnaményban, mit tettek ezért a megyéért, mit tettek az országért, és legyünk büszkék rájuk. Épp ezért ebben a nehéz időszakban, hiszen hallhattuk, hogy nagyon sokan sajnos szinte szó szerint is a frontról érkeztek hozzánk, illetve oda térnek vissza, és tudom azt, hogy a Lónyaiban is nagyon sok pedagógus mindennapját az egészíti ki a szokásos napi teendők mellett, hogy a határa mennek, tolmácsolnak, fordítanak, segítik az ukrán menekültek helyzetét, az önkormányzat dolgozókkal és valamennyi intézményi dolgozónkkal együttesen, és most senkit nem emelnék ki szándékosan, hiszen akkor kihagynék valakit. De nagyon fontos az, hogy még a sportcsarnok sem a hagyományos szerepét tölti most be, és a Babus Kollégium is helyet ad 53 menekült ukrán fiatalnak. Úgy hiszem, hogy a mindennapokra is oda kell ügyelnünk. Épp ezért nagyon köszönöm igazgatónak és a tantestületnek, a fenntartónak, hogy méltó módon emlékezhetünk Lónyaira, hiszen a név kötelez, a tevékenység, a cselekedet, a történelem kötelez bennünket arra, hogy tudjuk, hogy lezárva mondandómat, hol vagyunk most, honnan érkeztünk és merre tartunk. Elismerésem még egyszer az intézmény valamennyi dolgozójának, tanárainak és a diákjainak, hiszen az Alma Mater kötelez bennünket, úgy hiszem jelenleg sincs olyan közöttünk, aki ne emlékezne arra, hogy életének az a legszebb szakasza, az a 14-18, 14-19 év közötti időszak, ami bizony meghatározta azt, hogy hol vagyunk most, és merre tart ez a város, Szatmárbereg, Szabolcs és Magyarország. Köszönöm szépen azt, hogy itt lehetek, és ebben a csodálatosan szép eseményen elvégezhetem azt a tevékenységemet, amit Szólát Imre barátommal, akivel
több eseményen vagyunk, voltunk és leszünk együtt. Itt lehetünk, és köszönöm még egyszer, hogy meghallgattatok. Megköszönöm polgármester úr szavait, most pedig felkérem Májeri Bolya igazgatónőt és Filep Sándor polgármester urat az emléktábla leleplezésére. Megkérem Szólát Imre baptista lelkész urat, hogy kérjen áldást intézményünk tanulóinak és dolgozóinak további életútjára. Örökkévaló Istenünk, megköszönjük azt, hogy amikor eltervezted ezt a világot, megteremtetted azt és belehelyezted az embert, akkor olyan képességekkel ruháztad fel, ami alkalmassá tette arra, hogy alkosson, építsen, hogy valamit letehessen az asztalra a te kegyelmedből, és ez olyan sokszínű lett, és így köszönjük meg Lónyai Menyhért örökségét, azt a nagyon gazdag példaképet, mintát, amelyet ránk hagyott. De azt is tudjuk, hogy ez nem csak ajándék tőled, hanem felelősség is, és így most rajtunk minden szem, akiknek folytatnia kell ezt a munkát, ezt a szolgálatot, és így könyörgöm az iskola közösség, de a mi vidékünk, a mi lakóközösségünk minden tagjáért, hogy amit adtál nekünk, azt jól használjuk, azzal el tudjunk majd számolni. És így könyörgöm az iskola vezetéséért, pedagógusaiért, munkatársaiért és diákjaiért, hogy ami rájuk bizatott, azt hűséggel és irántad való tisztelettel és szeretettel tegyék meg napról napra, fáradhatatlanul. És hadd nyerhessenek, Urunk, tőled erőt, és hadd fejezhessék be az ő munkájukat majd ciklusról ciklusra és időszakról időszakra így a te neved dicsőségére. És végezetül legyen velünk Istenünknek az Úrnak jó indulata, kezeink munkáját tedd maradandóvá, kezeink munkáját tedd maradandóvá. Amen. Most pedig az emlékkoszorúk elhelyezésére kerül sor. A megemlékezés koszorúját a Lónyai Menyhért Baptista Technikum és Szakképzőiskola nevében Májeri Bolya igazgatónő, Cserepes Sándor és Varga Zoltán igazgatóhelyettes urak helyezik el. A Lónyai Menyhért Baptista Technikum és Szakképzőiskola Diák Önkormányzata nevében Filek Katalin és Tóth Andrea Diák Önkormányzat munkáját segítő pedagógusok, valamint Révész Hajnalka 11. F és Taracközi Benedek 10. A osztályos tanulók helyeznek el koszorút. A baptista szeretett szolgálat nevében dr. Szilágyi Béla elnök úr és dr. Szabó Csaba oktatási főigazgató úr helyezi el a dombormű előtt a megemlékezés koszorúját.
Vásárosnaményváros önkormányzata nevében Filip Sándor polgármester úr és Szalainé Bíró Katalin alpolgármester asszony tisztelet koszorúval az emléktábla előtt. Kérem Baracsi Endre urat, a Szabolcs-Szatmár Bereg megyei közgyűlés alelnökét, hogy helyezze el a megemlékezés koszorúját. Lónya község nevében Nagy Ernő polgármester úr helyezi el a megemlékezés koszorúját. Kérem Klicsu Ferenc urat, Tuzsőr község alpolgármesterét, hogy helyezzen el koszorút Névadong domborműve előtt. Gáspár Tibor alezredes úr a Vásárosnaményi rendőrfőkapitányság nevében tiszteleg koszorúval névadónk előtt. Károly Béla alezredes úr a Bereg-Surányi határrendészeti kirendeltség nevében helyez el koszorút gróf Lónyay Menyhér domborműve előtt.